Sziasztok! A hármas kapcsolati kivetést vagy kirakást folytatom. Az előző részben már megnéztük, hogy az együtt élő pár és a nem együtt élő párnál milyen energiák vannak jelenleg, és milyen gondolatok vannak egymás iránt, és a középső személy nála mind a két kapcsolatban ugyanaz, és az előbb ugye megnéztük már azt, hogy milyen gondolatok vannak, és most megnézzük azt, hogy milyen érzések vannak a társban, és milyen érzések vannak a középső személyben, úgyhogy erre kérek kettőt. Tehát a társ hogyan érez a középső személy iránt, ezzel folytatjuk, és ha a többit meg akarjátok, vagy tudni akarjátok, akkor kérlek nézzétek meg azt a másikat. No, hát a középső személy viszont hogyan érez a társ iránt, azt nézzük meg. Hát érdekes. Most ilyen tükröződés van, úgy látom, az előzőhöz képest. Szóval, hogy a társ úgy gondolja, hogy a szenvedélye miatt a középső személy az nagyon eltávolodott tőle, illetve lehetséges az is, hogy az ő szenvedélye, az ő testi vágya az, ami tulajdonképpen mondjuk így, hogy megszűnt a középső személlyel kapcsolatosan. Na nézzük, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség. És mi a katonatiszt? Talán amiatt is van az, hogy ő nem tudja, hogy már mit érezzen, illetve hogy tehát mind a két esetben, akkor is, amikor az ő benne lévő vágyak, szenvedély szűnt meg, és akkor is, amikor azt érzi, hogy a középső személyt a vágyai fűti és hajtja, mind a két esetben ott van benne a vállásnak, a változtatásnak a szükségessége és emiatti bizonytalanság is, és nem tudja, hogy most mit csináljon, hogy ezt még ha tudja is, tud is erről, akkor is hogyan tudná ezt megváltoztatni, vagy hogyan tudna ezen változtatni. Nem arra fókuszál a társ, hogy ő magában mit csináljon, tehát ő magában hogyan, hanem a társon, hogy a társal való kapcsolatát. Tehát itt a fókusz nem magára viszi, hanem a társra. Az érzéseknél is a társal foglalkozik, hogy ő miért olyan, miért csinálja ezt, miért nem azt csinálja, és nem arra, hogy ő benne mi van, és ő hogyan éli meg, és ő hogyan szeretné ezt az egészet. Abban az esetben, hogyha ez egy nagyon friss, már úgy értem, hogy a középső személy még most kezdett el máshol körülnézni, akkor itt nagyon fontos lenne a társ részéről az, hogy minél előbb ilyen módon nyilvánítsa ki a középső személynek azt, hogy őt ez a megalázónak érzi, ezt a fajta dolgot, és hogy ő, ha ez a célja vele, akkor ez megtörtént. Tehát, hogy így ilyen módon. Ha már régebb óta megy ez, vagy kiderül, hogy régebb óta tart, akkor pedig az kellene hasonló stílusban, hogy az ő érzéseire, hogy ezt miért gondolja. Mindenképpen fontos lenne itt az, hogy ő tiszta vizet öntsön a pohárban, először magában, és aztán a társa felé is. Mert itt az látszik, hogy nem tudja, hogy mit csináljon. De hát el kellene dönteni. A probléma ott van, hogy legtöbbször azt szeretnénk, hogy a kecske is jól lakjon, meg a káposzta is megmaradjon, tehát hogy minden is jó legyen, meg még azon túl is, de olyan nincsen. Tehát, hogy ezt így akárki mondja, hogy van, nincs.
nincs. Főleg a láthatatlan világban csak fekete és fehér van, és nincsen szürke árnyalat, még főleg nem 50, hanem egy sem. Tehát, hogy itt földi világban arra készülünk fel, hogy nincsen csak ilyen is, meg olyan is, hogy mindenből is megkapjuk a jót és a rosszabbat, nem? És ezt a történelem szokta leginkább igazolni, mármint az életünk története, hogy bizony, ha van egy jó kapcsolatunk, akkor előbb-utóbb eljön a negatív oldala is. Na megnézzük akkor, hogy hogyan van a középső személy érzései. Nem látja benne a megújulásnak a lehetőségét ebben a kettejük kapcsolatában, illetve a társában sem látja azt a szándékot, hogy ő szeretné megújítani a kapcsolatukat. Na nézzük a gyermeket. És a kevés pénzt. Hiába van ott a középső személyben a remény, hogy azért itt még megújítható ez a kapcsolat, de mégis újra és újra azzal kell szembesülnie, hogy itt nem igazán van esély arra, hogy itt a megújulás meglegyen, illetve ahol gyermekek vannak, ott a gyermekeknek a szeretete, vagy gyermekek iránti szeretet az, ami hát nem biztos, hogy úgy nyilvánul meg, ahogyan azt a középső személy szeretné. Lehet, hogy ott is így ilyen veszteséget tapasztal, tehát hogy érzik a gyerekek azt, hogy a szülők között feszültség van, és azt is érzik, hogy mit tudom én, a középső személy a bűnös, és akkor ösztönösen ellene fordulnak, vagy szándékosan fordítják ellene, úgyhogy itt ez látszik, hogy itt a megújulásnak, a változásnak kevés esélyét érzékeli. Na megnézzük akkor, hogy mi a helyzet a harmadik személlyel összefüggésben, úgyhogy mit érez a középső személy a harmadik személy iránt, mit érez iránta. És a harmadik személy a középső személy iránt. Titkolja még maga elől is a középső személy azt, hogy mennyire magányos a harmadik személy nélkül. Akkor, amikor nagyon egyedül érzi magát, akkor néha beismeri, hogy a harmadik személy nagyon hiányzik neki, de úgy látom, hogy még ezzel sem akar ő szembenézni, így érzelmileg. Na lássuk akkor a tolvajt. És a özvegy férfit is. Sokat gondol rá, de hogy mennyire hiányzik, azt csak ilyen különleges alkalmakkor ismeri el magának, és azt meg végképp, hogy mennyire vágyik arra, hogy újra kezdődjön közöttük a kapcsolódás, de úgy látom, hogy itt nem, ezt még nem akarja így elfogadni, elismerni. Mint ahogy az előző részben elmondtam, hogy itt még mindig azt érzékelem, hogy itt a középső személynek időre van szüksége magában. A harmadik személyt nézzük azt, hogy az ő érzései azt érzi, hogy a társának a vágya az most csökkent, vagy hogy megváltoztak a vágyai. Nézzük itt a vágyat. És katonatisztet is.
mert nagyon erős benne a féltékenység, nagyon erős itt a birtoklási vágyat érzem inkább. Tehát itt tényleg sok időt szántam a másik részben erre, hogy erről beszéljek, hogy itt nagyon fontos lenne az, hogy engedjük meg a középső személynek mindkét oldalról azt, hogy neki legyen úgymond én ideje, és itt ennek az igényének, ha hangot is ad a középső személy, akkor a harmadik személy ezt féltékenységgel reagálja le, azt hiszi, hogy kezd elmúlni a szerelem a másikból. Gyakran van itt a harmadik személy részéről az, hogy állandóan igényli azt, hogy a középső személy érzéseit kommunikálja, vagy megnyilvánuljon, de ez arról szól, hogy akkor a harmadik személyben ő magában ott van az érzelmi bizonytalanság, és neki ezzel lenne dolga is nem a középső személytől várni, vagy bárki mástól, hanem a saját magában kellene ezt kikutatni, hogy mitől van az, hogy ő nem érzi érzelmileg biztonságban magát, miért nem érzi azt, hogy szerethető, mert aki harmadik személyes kapcsolatban van, az biztos, hogy küzd ilyen problémával, és ez lenne a megoldás. Ez, hát nem mondom, hogy garantálja azt, hogy akkor jön a társ, de biztos, hogy nagyon megjavítja a kapcsolatot így a harmadik személlyel, vagy hát a társal összefüggésben, hogyha így a harmadik személy magában feldolgozza azt, hogy mitől van neki ilyen érzelmi bizonytalansága. Na lássuk akkor, hogy mi várható az együtt élőknél, mi várható a következő egy-két hetes időszakban, hogyan alakul az a kapcsolat a következő egy-két hétben, akik együtt élnek, hogyan alakul. Itt biztos, hogy lesznek változások, de annak a kapcsolatnak nem tesz jót ez a változás. Olyan, mintha a vágyakkal ellentétes irányú változások, vagy ellentétes irányúan alakulna a kapcsolat, és ez a változás ez nem segíti elő azt, hogy ők jobbá, tehát a kapcsolat maga jobbá váljon. Viszont azt is látható, hogy ezek a nehézségek, ami még jönni fog, az mondjuk a harmadik személlyel való találkozást is megnehezítik. Na nézzük akkor itt az utazást, milyen változások jönnek. Itt vagy az lehetséges, hogy a társ részéről munka problémák, hogy elveszti a munkahelyét, vagy ott azzal kapcsolatos nehézségek adódnak, és akkor ez így a család vagy a párkapcsolatnak az anyagi stabilitását megrengeti, és ez megint egy olyan, ami hát egy új szituációt hoz. Nézzük a veszteséget. És tovább növelni a bizonytalanságot, hogy mi legyen, hogy legyen. És valójában ugye az első résznek az elején elmondtam pontosan, hát ne ilyen volt, de ott is hasonló dolgokról beszéltem jó sokat, és azt nem szeretném most megismételni, úgyhogy kérlek nézd meg ott, hogy ilyen esetben mi az, amit lehet tenni, illetve mi az, amivel korrigálni lehet, vagy miért jön egyáltalán ez a szituációra. Még itt a halált nézzük meg, hogy mi az a változás. Itt kell hátrahagyni. Itt a szenvedélyeknek a megváltozása. Hát lehetséges, hogy ez olyan mértékű lesz ez a változás, amit itt mutatnak a lapok, hogy
egyáltalán nem lesz energiája egyik őjüknek sem a középső személynek, sem senki másnak arra, hogy itt bárki másra gondoljunk, mert minden energiáját, figyelmét leköti. Ez alapján én azt gondolom, hogy nagyon súlyos és nehéz dolgok is lehetnek, történhetnek a családba, és emiatt lesz az, hogy itt a hármas kapcsolódásnak az ő szempontjukból legalábbis úgy tűnik, hogy ott egyelőre még inkább vége van. Na nézzük akkor, hogy hogyan alakul az a másik kapcsolat a következő 1-2 hétben, hogy ez hogyan alakul. Lehetséges, hogy itt, mint mondtam, a munka miatt lesznek olyan szituációk, hogy nem nagyon, még inkább nem lesz találkozás, és akkor, ha ezt a harmadik személy a szemére veti a középső személynek, akkor ebből hát jókora veszekedések lehetnek, mert itt azt mutatják a lapok, hogy ilyen szinte betegségig hajszolt munka várható, valamelyik részről megint itt, ami eltávolodáshoz vezethet, de ahogy részleteztem már a másik videóban, nagyon fontos, hogy ilyenkor ezt a harmadik személy hogyan reagálja le, hogy hogyan megértően, vagy így, ilyen vitásan. Ez nagyon jelentősen befolyásolja a kapcsolatokat. Megnézzük a bosszúságot, mert hogy ez a középen van, akkor bizony ez fontos, hogy a megoldás szempontjából bizonyít, hogyha ezt a módot választja a harmadik személy, hogy megint itt számonkérő stílust vesz elő, akkor ez eredményezheti nagyon is azt, hogy a középső személy gondolkodik azon, hogy most megéri-e ez neki, mármint hogy itt is állandóan zaklatják, és nem hagyják békén, hanem itt is csak elvárásokkal szembesül. Na nézzük a betegséget. Hát, mert kezd elege lenni valójában itt az egészből, és akkor itt én azt javasolnám itt a harmadik személynek, hogy azt gondolja végig, amikor itt ilyen számonkérő stílusban van, hogy ő tulajdonképpen ő nem a társa, hanem ő csak egy ideiglenes kapcsolat, és ezt a szempontot nagyon fontos újra és újra magunkban átgondolni, mert akkor talán ezek jobban elkerülhetők, és mi a cél? Megtartani ezt a kapcsolatot, vagy pedig, és ilyen áron, mondjuk, hogy vitásan, vagy hogy tényleg a jó, kellemesen együtt töltött időt akarjuk kihozni belőle. Ezt érdemes megfontolni. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek ezt a videót. Hétfő este lesz elengedés webinár, élő és ingyenes, és csak regisztrálni kell, és éppen a hármas kapcsolatokról van most, illetve volt már az előző is, ott a társ szemszögéből, most pedig a harmadik személy szemszögéből nézzük meg azt, hogy hogyan lehet ezt a szituációt, az ilyen jellegű kapcsolódásokat elengedni végül is, illetve megoldani magunkban, és a leírásban megtaláljátok ehhez a regisztrációs linket. Az azért kell, hogy én küldöm a videó linkjét, és küldöm hétfőn reggel is és délután is ezt a linket, úgyhogy ahol tudtok kapcsolódni, és ezért kell a regisztráció, illetve ott el tudjátok mondani, hogy mi az, ami érdekel még benneteket, és mindenféle mást is.
Úgyhogy köszönöm, hogyha itt voltatok és megnéztétek ezt a videót, és köszönöm a lájkot, feliratkozást, a kommenteket, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!